Mars a naptól számított negyedik kőzetbolygó, mérete sokkal kisebb, mint a Földé. Átmérője annak 53%-a. Jelenleg a Rák csillagképben tartózkodik. 2025. január 16-án oppozícióban lesz. Az oppozíció azt jelenti, hogy pontosan szemben áll a Nappal, egyenes vonalban lesz a Földhöz képest is. Tehát a Nap, a Föld és a Mars egy vonalban lesznek. A Mars a Földhöz képest viszonylag közel lesz, ekkor például 2025. január 24-én 98,26 millió kilométerre lesz a Földtől. A Mars korong átmérője jelentősen megnő ekkorra, körülbelül 14 szögmásodperces lesz ezekben a napokban. A Mars legtöbbször távol tartózkodik a Földtől, ilyenkor a mérete csak 4-5 szögmásodperces. Digitális felvételeket kb. 6 szögmásodperces átmérőnél érdemes készíteni. A felszíni alakzatok ekkor mutatják meg magukat. A marsi jégsapka jól látható lesz majd, megfelelő átmérőjű, itt már ajánlott a 130-200 mm-es átmérő és a minél nagyobb fókusznyújtás, természetesen amit a légköri viszonyok megengednek. Derülteget kívánok a megfigyeléshez! További hasznos tartalmakért dobj egy lájkot és kövess be!